Szegény Balázs. Ez egy tízmos ez a srácok itt benn, gyertek itt nagy. Szavasz Krisz. Szegény Krisz belement a vállásba. Hoppá. Így bántok a fideszesekkel? Igen. Úgy néz ki. Azért vagyok fekete, hogy gyorsabban fussak. Ja. De nem fogsz tudni úszni. Hát, valamit valamiért. Gyere! Hol vagy? Itt vagyok. Erre. Hello. Geri. Hol vagy, Geri? Itt vagyunk fal túloldalán. Srácok. Srácok, gyertek erre kifelé, bazd meg. De merre van kifelé? Erre fuss sötét Erre, aha, erre. Erre, itt vagyok, gyere. Itt, erre gyertek. Matyi. Matyi. Bazd meg, belementem a teleporterbe és visszateleportoltam ugyanabba a szobába. Gyertek, mert erre van a Fire Exit. De merre menjünk, bazd meg, nem érted, hogy nem... A Sentry fele, bazd meg! Na. Akkor itt fogsz megdögleni, jó? Nem, de úgy... Steph Curry! Hoppá! Ezt megérdemelted, Krisz, jól egyel meg. 15. Mi történt? Bent föglötött az állat. Vagy a kulcsot. Bence meg fogja ölni magát, nem, Bence nem, megölte Bence. magát. Szerintem nincs meg a Matyi, de belolvadt a fura izébe. Mit teszik a ló angolul? Mit teszik a buziló angolul? Melyik Hey! A Balázs meg a rövid leestek. Őket teleportáljuk vissza. Lelökötték egymást, vagy nem tudom. Egy Sentry. Azt tudom, hogy a rövidet lekötted lenne a Balázs. Hát lehet, hogy kollaterál lett a Balázs. Várjátok? Azt mondja, várjatok! Egy kis egész jó. Kutya. 1056. Na, egy gomnyomás, jó? Már visszaadom. Fogod nullázni. De De ne hogy is. lögdös, mert nem Hogy adom ide? oda. Figyelj. Be fogod nullázni. Hopp, azt hitted, hogy abba fogom, de nem. Jó szar vagy. Lenulláztad, bazd meg. 1056 volt, bazd meg. Jó, én viszont megyek rövid örömére. Most Rövid, biztos, vigyázz, ne csússzál megint a korlát mellett. most megnézzek egy személyes találkozást. Hát ez egy buzi, egy fing. Nem csinálsz se. Van, szia Matyi. Jó éjszakát. Buzi. Jó éjszakát, további jó játékot, szevasz. Meglátok egy szart, általában kikerülöm, nem szoktam belelépni. Nem gondolkoztál ennyit, az meg. Jó, de ez Rajta a nem vegán kell szar volt, gondolkodni. ebbe belépték. Ügyes vagy, okos vagy. Ha megint... Menj a picsába, én bozzom, kifaszom felcsinált, Gici. Mit csináltál évfélig egyébként, fél 12-ig? Mit csináltál egész nap ma? Arra vártam, hogy takarodj a picsába, én. Milyen intelligens dolgot csinálhattál egész nap? Hát... Azt törőtlenületnek kérdezte, se tudná rá Na válaszolni. már te meg az intelligens, az meg az két külön dimenzió. Ügyes vagy. Meg az orrom is nagy ügyem, hogy
Hát jó, van, az evidens van. Ja, persze. Csőre nem akadt fönn, mikor előttelek a szakadt. Nem vicces. Végre. Végre, az meg. Azt mondja, nem vicces és rög. Jó, na, nem rögtön úgy rajta, hol menjünk? Egy bolygó. Fordulatból levertél egyet, vissza kézből. Itt van, tessék, adjál neki. Nem tudom felvenni a lapátot. Ezt féljetek. Kapd el! Ennyi, beflasheltem nektek. Ez hülye, bazd meg! Ez hülye! Nincs van. Hello! Valaki segít. Itt nem működik? Ja, ez mosolyog. Jó, az az elég, nem. elég. Nem. Ez hülye, bazd meg. Megkérdezte, hogy itt nem működik? Csak felezőt törjetek. Nem. 6400! Ezért jó a gambling. 20 000-ért ne állj meg. 20 000-ig ne állj meg. Azt mondod? Nagyon rossz hozzáállás, de igen. Ha Figyelj, elérted 20 ma- 000-ig, akkor 40 000-ig ne állj meg. 19200! Ez hülye. Hát azt mondtam, hogy állj meg. Valaki meghalt. Szóval Gergő. Nem És bírtam. mivel? Hát tipikus gambling, tudod, nem megy a gambling, akkor öngyilkosnak kell lenni. Hát a Gergő az Igaz. szó szerint az volt. Kinulaszta a boszkot és fölvette. Balázs nagyon rápörgött a klipre. Nagyon addiktív, őt nem szabad semmibe se engedni.